Nagyon sok szép napot kívánunk mindannyiunknak, és remélem, hogy meg is lesz, mert eddig jól kezdődött, jól folytatódik, és olyan hamar el fog repülni, de azért írtam, hogy minden évben visszajövünk, és remélem, hogy újra találkozunk. Pataki Mária vagyok, óvónéni voltam 30-40 évig, és már 10 éve nyugdíjba vagyok, de ugye van utánpótlás a család, ilyen kis gyerekek, és akkor aztán írogattam már a óvónéni időszakomban, gyerekekkel sok mindent elő is adtunk, de mostanában folytattam úgy, hogy még meg is jelentek. És ezek a verseket én meg is zenésítettem, most egy nyári verset fogok elénekelni. Nyári zápor elkapott, az új ruhánk elázott, erre szalá futottunk, egy kedves dal dúdoltunk. Süss fel nap, erre szaladt a gyerekek megfagynak. Szél úrfi meghallotta, felhőit elhajtotta, napherceg meg gondosan, kazánt fűtött szorgosan. Hét határra süt a nap, minden tócsa felszáradt, felszáradt. Hét határra süt a nap, az új ruhánk is megszáradt. Ez csak ilyen kis rövid és fülbemászó, hogy a gyerekek is meg tudják tanulni. Na most írtam állatokról is a cicásat. Círmos cica a barátom, minden reggel megkínálom, adok neki friss tejet, nem fogja az egeret. Miért tenné, nem ismeri, csak a darlingot szereti, dorombolva bújik hozzám, miau, nyáu, a viszkázt is megkóstolnám. Aztán a legelső az egy ilyen köszöntő, újévi köszöntő, azt csak elolvasom, mert annak még nincsen dallama. Na, egy kicsit a látásom kell szomályosodni, hogy abban már fejből is kéne tudnom. Köszöntő. Az új esztendőben mit kívánjak néktek? Legyen mindig tele, kamrátok, pincétek, húrka, kolbás süljön a kis serpenyőben, mákos kalács. Jusson mindenkinek bőven. Köszöntsön a tavasz vidám madárfüttyel, nyíló barka ággal, piros cseresznyével. Árnyas erdő nyújtson hűsölést a nyáron, búza virág nyíljon messze a határon. Sárga alma körte búcsúzon a nyártól, szóló szőlő csengő varac az őszi világtól. Legyen meleg fészke minden kis madárnak, a hideg az idő, s hűvös szelek járnak. Jöjjön a karácsony, puha angyal szárnyon, nincsen szeretetet az egész világon. Csengjen aranycsengő, a jégvirág nyíljon, kapjon ölelést, simogatást, hogy senki ne sírjon. Most készülök majd kiadni a meséimet, de Árpiék sajnos már csak jövőre tudnak vállalni. Nem tudtam, hogy ilyen jó helyzetben vannak, de örülök neki és gratulálok, mert azt jelenti, hogy mindent jól csinálnak, és hogy szeretjük őket. A mesékről annyit tudok elmondani többek között, hogy átírtam a Piroska és Farkas, például Piroska és a Barkaszos Farkas, röviden annyit, hogy csempésznek, és a nagymama téríti őket helyes útra. Akkor átírtam az Alibaba, a 40 rabló, Galiba baba és a 40 rabló. Volt óvodásom Gödöllőn egy kisfiú, és úgy szerette a mákos tésztát, hogy mindig azt kérte, Marika néni, mákos tészta hánykor lesz? És amikor volt, egyszer annyit evett, hogy megfájult a gyomra, nagyon sajnáltuk, a anyuká is kétségbe volt esve, hogy mi történt. Hát mondom, egy kicsit ötször porciózott. És ebből aztán a barlang nyílás, ahol most a lovak vannak bezárva, és akár a mákos tészta lett a kulcsszó, ugye nem, hogy Cezám nyílj ki, hanem mákos tésztára, és akkor elfelejti aztán, hogy jön vissza az emlékezete. Akkor megírtam a holló feket és a hét kicsi kalóz, ugye a hófehérkére,
ott pedig a hét kicsapott macska, a hét kicsi kalóz, akik szintén úgy, ahogy sorba jön a történet, ugye sikeresen Holló Feketét ugye félhez adják. Akkor miket? Szóval sok verset írtam. Ja igen, a Csipke Józsika lett a Csipke Rózsika, ezt el is mondom, mert ez elég rövid. Csipke Józsikának, hogy mi jutott eszébe, el se hinnétek, csak annyi, hogy bekerüljön egy rövid kemesébe. Miért csak a szép Csipke Rózsikája főszerep, amikor egy mesébe ő is lenne biztosan remek? Össze is hívtált a királyi tanácsot. Adjatok most nekem, de biztató tanácsot. Összesúgtak, búgtak a tapasztalt vének. Ne legyen még vége ennek a mesének. Adják az ötletet, nem kell más tenni, Kuktának kell bizony Józsinak menni. És ott süt és főz, egyszer majd csak eléri, hogy az éles késsel nyissz, nyossz, nyussz, az ujját csúnyán bemetéli. És akkor sok kis bíró hangos dobolással közszírét érteti. Sok szép lány ne törődjön mással, mert aki Józsi vérzését megszünteti, azt ő nyomban feleségül veszi, és a trónjára maga mellé ülteti. Na hát, jöttek is a lányok. Nem egy, de 103. Józsi felsóhajtott. Mikor lesz már párom? Mert bizony nem állt el a vérzés. Tele már egy dézsa, pedig jelentkezett, hogy 15 gésa. Fújták, símogatták, kenték minden jóval, javasasszony főzte mézes békaporral. De bizony nem állt el a vérzés. Halovány lett szegény, a vihar felhők, csak úgy gyűltek, gyűltek a birodalom egén. Ha ez így megy tovább, nem lehet más tenni, gyászmisét kell bizony Józsiknak rendelni. No, de hogy a mesének ne legyen csúf vége, ki más, mint Józsi édesanyját hívták a segítségére. Egy este halkopogás. Ki az? A trónterembe nem más lépett be, mint az anyja. Kezében a tévé reklámsebb tapasza. Itt van, fiam Józsi, kössük be ujjat szépen, s legyél főszereplő, majd egy másik mesében. Ha még egy kis idő, ezt most elzárhat, hogy még úgy beszélgetek csak, jó? Hogy... Ki a fő? Mert most már nem tudom, ja köszönöm szépen, aranyos vagy, hogy azért nekem is jelentek meg antológiákba és írásaim, meg rövid történeteim, és már nagyon régen, amikor még gimnazista voltam, és az édesanyámat hamar elveszítettem, akkor írtam egy ilyen búcsú dalt, az elmúlás dalát, amit azért már felnőtt fejet kicsit kijavítottam, meg szervítettem, ha esetleg még azt van idő, és elmondom, hogy eléneklem nektek. Te tudod jól, mi Istenünk, hogy mit jelentett ő nekünk. Mit jelentett a mosolya, az ölelő két karja. Te azt is tudod, mi Istenünk, hogy hiányzik ő nekünk, hogy hiányzik a tekintete, a simogató áldott keze. Odafent nálad süt a nap, veled élnek a legjobbak, te fogod a két kezük, rád mosolyog szép szemük, odafent mindig kék az ég, belátható a messzeség, odafent mindig boldogok, mert a szeretet mozgat minden fényes csillagot. Te tudod jól, Istenünk, míg ver a szívünk, nem feledünk, míg ver a szívünk, emlékezünk, míg ver a szívünk, ő mindig itt lesz velünk. Köszönöm Istenünk. Köszönöm én is nektek. Ennyi jutott most egyelőre eszembe. Azt kívánom, hogy barátkozzunk, meg ismerjük meg egymást, mert sokakat még nem tudtam megismerni. Nem tudom, majd akkor a szombaton, ugye akkor több időnk lesz rá, hogy úgy együtt leszünk egy csapatban. És akkor. Köszönöm szépen, nagyon kedvesek vagytok, és a sok tapsot is, Dáriusnak.
És Jeremin az Darius az meg kívülről tudta azt a aranylacinak, csak most egy kicsit meg volt illető, mert azt hiszem így is aranynak egész jól sikerült neki elmondani. Úgyhogy köszönjük szépen, és jövőre is itt leszünk, és már ő is mint alkotó, mert azért most is írt egy kis rövid ugye a háborúról, meg a nyárról. Úgyhogy ígérjük Adrien, meg Árpád, hogy minden évben, amíg csak tudunk, jövünk. Úgyhogy van után lesz, meg van utánpótlás. Köszönjük szépen! Petőfi Sándor Arany Lacinak. Lacika, hallod-e? Gyere ide! Gyere, ha mondom, rontom, mondom. Légy meg itt az ölembe, de nem utcon, mert különben megtalállak. Csípni, ígni, ugye fáj? Hát ne kiabálj! Szálljad a beteg, és nyisd ki füledet, nyisd ki ezt a kis kaput, majd meglátod, hogy mi fut rajta át fejedbe. Egy kis tarka lepke, kis mese, szállj be a szüfejébe. Volt egy ember nagybajuszos, mit csinált? Elment a kúthoz. De nem volt víz a vederbe, kapta magát telemelten. És vajon minek merítette meg azt a vedre, talán a kertet kéne meglocsolnia? Vagy ihatnék? Nem bizak? Eltöd erre a kezébe, a mezőre ballag szépen. Ott megállt, és körülnézett, elnye vajon mit szemlélhet? Talán a fénye ő téli bábot. És olyat már sokat látott, vagy a szomszéd falu tornyát, és azon meg nem sokat lát. Vagytán a ölemben ki a kender áztatóba hordja. Arra sincsen gondja, mire van hát egy portát. Már csak megmondom mi véget, nézi át a mezőséget. A vizet miért hozta ki, őrgét akar önteni. Nini, nini, ott az őrge, hűni főrge, mint szalad. Pillan is oda benn van, benn a lyukban. Ami emberünk seres, oda nyargalt egyenest a lyuk mellé, s beleönté a veder vizet, torkit tele lett. Szegény kis őrke egy darabig tűrte, hanem csak kimászott, még az inge is átmászott. A lyuk száján nyakon csíték, hazavitték, s mostan itt van karjaimban, mert fürge. Mert e fülte pajkos ürike, te vagy Laci, te bizony. Csukd be, és vedd el a másikat, és akkor mondd, hogy az kinek a versei. Jó, jó, mondja. Ez Potoki Mária verse. Anyád. Nyár, nyár a Balaton ránk vár, homok vár, épül a sok gyerkőt székül. Nyár, nyár a Dunapart ránk vár, horgászpot lendül, sokkal pirosra sül. Nyár, nyár a Tiszapart ránk vár, csónakba ülünk, fürgén evezünk. Nyár, nyár hajtószobosztó ránk vár, irodalmi távol a legjobb hely a világ.